Nos, itt vannak az új házaink. Unalmasnak tűnnek. Úgy látszik, a képen aranyosabbak voltak. Pontosan. De nem baj. Majd mi feldíszítjük őket. Azt hiszem, gyorsan megbirkózunk ezzel. Ráadásul már meg is rendeltem mindent, amire szükségem van. Ez aztán a sebesség. Megérkezett? Most pedig tűnj el. Rendben van, csak ne egyél meg. Adjába. Na, szedjük szét a dobozokat. Úgy látszik, a ház festésével kezdünk. Egyáltalán nem akarok egyedül ilyen piszkos munkát végezni. Kész, gyere gyorsan hozzám. Senki sem tudja nálad jobban kifesteni a házat. Szóval kérlek, kezdj hozzá. A csontok tökéletes kiegészítőként díszelemek. Imádom őket. De ez még nem minden. A Pók barátom most a ház körül szaladgál. És hálót sző, hogy a házam még sötétebbnek tűnjön. Tökéletes. Ezeket a szobrokat a tetőre teszem. Szerintem tökéletesen illeszkednek a külsőmhöz. Dan, kire vársz? Kezdj hozzá. Igen, itt az idő elkezdeni. Mindenképpen szükségem lesz egy kis segítségre. A föld alatti barátaim segítenek kifesteni a házat. Már jönnek. Vigyázzatok, a zombi apokalipszis bármikor kitörhet. Csak viccelek. Ők csak a barátaim. Csak ki fogják festeni a házat. Nagyszerű ötleteik vannak. Például kéznyomok a falakon. Zseniális. Klassz. És ki fogja feldíszíteni a tetejét. És lássatok hozzá. Vakard meg a répát, és döntsd el, hogyan díszíted a fejét. Nagyszerű ötlet. A zöld minden árnyalata tökéletes harmóniában van egymással. És a tábla is nagyon szép lett. Srácok, nem hagytuk cserbe magunkat. Visszamehettek a föld alá. Többit elvégzem nélkületek is. Kösz. Ó, köszi. Ebből a házból határozottan hiányzik a sötétség. Jó lenne deszkázni az ablakot. Mindenhol elpusztítani a mohát és a többi füvet. Csőre meg mohás macska köveket ragasztani. És néhány gomba sem ártana. Általában mindent meg kell tennem, hogy úgy érezzem magam, mint egy igazi zombi. A föld alatt. Egy kis nyálkás nyálka sem ártana. Igen. Nagyon jó, tökéletes. És nekem kell egy ajtózár, hogy mindenkit szemmel tart. És a tetőperemén csontos kilincsek is jól néznek ki. Most minden készen áll. Ó, már mindenki kész? Én még a festéssel sem kezdtem el. Egyébként itt az ideje. De a szokásos festék helyett vért fogok használni. Még egy kis eszközöm is van, hogy segít lefesteni a ház teljes felületét. Tadám, minden kész. A következő lépés a falak denevérekkel való díszítése. Barátaim, készen álltok? Repüljünk! Nagyszerű. Most akasszuk fel pár gótikus lámpát, és tegyünk kerítést a tetőre. Nagyon jó. Most a házam úgy néz ki, mint egy igazi Dracula kastély. Hát nem klassz. Ó, milyen ügyetlen vagyok. Sürgősen kell egy másik postaláda. Azt hiszem, az egyik barátom feje tökéletesen megfelel erre a feladatra. Most csak ki kell ásni. Tessék. Köszi. Itt is van. Gyere gyorsan. Most meg kell javítanunk környéken. A te fülkéddel kezdjük. Már minden megvan, ami kell. Csak össze kell ragasztani, és kéznek lesz saját kis háza. Tökéletes lesz. Következő különböző méretű kövekre van szükségem, hogy egy szép ösvényt készítsek utána.
Tökéletes lett. Ezek a kövek színben nagyon megfelelnek nekem. Következnek a tökök. A ház területére teszem őket. Ezek fekete háló pedig a kerítésre dobom. Ha pókokat teszek rá, olyan, mint egy igazi pókháló. Ezek a gyönyörű állat rózsák is telkemen fognak nőni. Egy-egy cserépdarabot használok postaládaként. Az állkapcsa tartani fogja az összes levelet, ami érkezik. Most én jövök. Ó, ne a nap! Talán ez a nem nap megengedett? Tábla a területen fődísze. Következnek mindenki kedvenc cserépdarabjai. Most befejezem a véremet, utána elrendezem őket egy klassz piramis formában. Mindenki fél, aki postaládát csinált, ez unalmas. De a vörös koporsó az egészen más. Ráadásul a kedvenc denevérem sem hiányzik róla. Hello! Egy levél önnek. Miért marag? Csak a munkámat végzem. Még nem láttam levágott kezet a vállon. Egy levél önnek? Azt hiszem, ezt a csontvázat adom. Nem kell én agresszívnek lenni. Micsoda horror! A fejet használni postaládaként? Ki talál ki ilyet? Itt a levele. Még harapnak is! Végre elment. Megint a nap. Ideje hazamenni. Ide nem jut be nap. Egyébként ez remek alkalom a ház belsőjének feldíszítésére. Először ki kell festeni. Utána védekezem a nap ellen, és piros függönyt akasztok az ablakra. Következik egy füzér a legjobb barátaimmal, a denevérekkel, amelyik ráadásul világítanak is. De ez még mindig nem a vége. Van egy csomó különböző denevér, akiket az egész szobámba fakasztok. A piros szőnyeg is megteszi. És imádom a tükröket. Amikor belőjük nőzek, rögtön eszembe jut a természet feletti mi voltam. Ez nagyon klassz, szóval egy tükör is jó lenne. Nagyon jól nézek ki. Ebben az aranyos kis korsóban fogok aludni. Teszek mellé egy csomó kedvenc plusátomat, és gyertyákat gyújtok. Ezt hívják tökéletes szobának. Hova mehetünk asztal nélkül? Az asztalon fondű lesz. Csak most nem csokoládéval töltöm meg, hanem a kedvenc véremmel. Folyton végtelenül, mint egy szökőkút. Én csak csodálom majd. Szerintem sikerült. Ideje megünnepelni a felújítás befejezését egy pohár vérrel. Igen. Egészségemre. Nyami. Hogyan díszítsem a ház belsejét? Azt hiszem, először egy zombi vírus kapszulára lesz szükségem. Ettől kapják a falak a megfelelő szintet. És a padlót a kedvenc deszkáimmal fedem le. A padlót meg kell szórni földdel. Így kényelmesebb lesz nekem. Egy kis moha és légyölő galóca sem ártana. Tudod, mennyire klasszul illik a belső egy földkocka a Minecraftba? Nézd csak, milyen jól néz ki. Teszek rá egy tévét. Mellé egy széket, ahol pihenni fogok. A szék mellé pedig akasztok egy képet, hogy a kedvencemet csodáljam. Kell még egy szobor és macskakő. A creeperek sem ártanak, nagyon jól néznek ki a falon. Itt fogom csinálni a kedvenc dolgaimat. Édességet tenni és a kedvenc csatornáimat nézni. Mindenki rajtam kívül már feldíszítette a házát. Én is a falak festésével kezdek. Gázmaszkkal kell védekeznem. Most már lehet kezdeni a falak festését. Kész! Következik egy fekete szőnyeg, valamint egy fekete asztal egy szekrénnyel. A szoba sarkaiba teszem őket. Ezután fekete anyagokra van szükségem, hogy az asztal és a székre terítsem őket. Ide teszem a kedvenc írógépemet. Szeretek történeteket írni a szabadidőmben. A fekete rózsa. Különféle csontvázak és csontok. A gyertyák és a cserépdarabok. Minden nagyon illik a belsőmbe.
Nagyon jó lesz. Most már csak a szekrényt kell megtölteni. Ebben a képességeim segíteni fognak. A kedvenc fekete medvémnek és skorpiós festményemnek is helyet kell találnia az házban. És már csak pár csontváz jól jönne. Ó, igen. És John fenn fog ülni. Ő a pókbarátom. Soha nincs túl sok csont, az ablakokat is be lehet kicsit díszíteni. És akasztuk ezt a hatalmas cserépdarabot is mellé. Szia, John! Tökéletes. Ez kell nekem. Milyen jól néz ki. Tökéletes. És most már a kedvenc dolgommal tudok foglalkozni. Minden kész. Van egy házam. Sziasztok! Értékeljétek a házamat. Az enyémet nem kell értékelni. Tudom, hogy ez a legrobb.